Sziasztok srácok, ismét itt lennék egy videóba, ami egy végigjátszás lesz, amiben az Alien Isolation első része lesz. Hát akkor el is indítom. Akkor először is play, gomme? Igen. Folytatás, mert innen kezdem, de semmit nem csináltam, csak annyi, hogy elindítottam és elmentettem és kiléptem, úgyhogy jó. Ez egy végigjátszás sorozatom lesz. Na. A bevezetőket nem fogom végignézni, bocsássatok meg, de hát az úgy már nagyon hosszú időre mennem el is, azért nem, úgyhogy mindenkitől elnézést kérek, de a bevezetőket nem fogom nézni, nem át fogjuk ugrani. És remélhetőleg hallani lesz engem, meg a játékot is. Na, igen, így kezdődik, hogy kiszállunk, vagy kérünk abból a, mit tudom én, mi az Isten ez azból a űre állomáson lévő hülyeség, ebből nem, de a játék nagyon durva, de tényleg, szó szerint. És remélhetőleg úgy látom, én nem laggol semmi, menni a beállításon minden maxon van nekem, ultrán. Hát én úgy veszem észre, meg úgy láttam, nem laggol, de hogyha mégis igen, akkor írjátok meg és lejjebb veszem. Na, szóval felélettünk itt ezen a, itt tudom én milyen állomáson, szóval itt nyomunk egy betűt. A játékkal már játszottam, igen, de hát igen, hát nem olyan sokat, egy olyan, nem tudom, kb. Hát, hogy egy olyan fél órát, egy órát, de még nem most, hanem még ez a igen, ez a mentés, de én még most itt nem fogok menteni. Nézzük a szekrényeket, ki lehet nyitni. Ez meg mi ez, valamilyen, nem tudom mi ez. Na, itt. Ja, igen. Ha, igen, ez mi? Ez lift, vagy mi az is? Zuhanyzó. Oké. Hát itt úgy látom mosdó. Mindegy. Na, hát akkor elbetű. Nézzük meg. Igen. Aha. Na hát akkor lépjünk is ki. Na, ott. Itt visszamegyünk, és most úgy tudom, meg kell keresni azt a emberkét. De vissza, hát ez nem hiszem el. Na, szerintem az űrállomásra nem tudok eligazodni, de szó szerint. De elég nem ez. És vagy az, vagy ez. Megnézzük először ezt. Fogalmam is, mert nem emlékszek. Aha, ez. Jól mondtam. És itt be. Igen, itt ez a ez a jó gyerek. Samuels, did you wake up early? Samuels. Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. Én addig itt megművelhetezem ezt a izét. A well-maintained ship. Vagyis így. I realize it's a very similar model to The Nostromo. yes, M-class. Aha. A later pattern, but close in spec. I've worked engineering jobs on ships like this. Of course. Is No. Taylor okay? She's not a seasoned traveler. Hypersleep may have been punishing for her. Haven't seen her. I'll go check on her. Aha. Na most, ha minden igaz, szerintem erre. És ha jól emlékszek, itt lesz az a nénike. Igen. Taylor, good morning. Ripley, it's certainly not good. I very much doubt it's morning either. A részekre, hogy hány percesek lesznek, nem Feel tudom. like death. Én olyan I don't know how fél you people put órás up with vagy egy hypersleep órásokra regularly. You gondoltam, get used to it. de hát attól I don't függ, do hogy long fog haul very sikerülni.
megint Most legal execs don't travel further than the coffee machine. I'm csodákat. surprised Wayland Yutani felt the need to send legal at all. Hát nézzük The ezt loss a... of the Nostromo and its cargo Nick. cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry. That was insensitive. Realize your mother has been missing Itt for valami 15 years and you... It's okay. We'll both get what we want, right? Oh, Have you seen Samuels? He's probably been up for hours. Taylor. All personnel to the bridge. Approaching Sebastopol Station. Looks like we're up. Aha. Bent is vagyok. Közben itt átkutatgatom ezt a kilátást nézzétek. Hát ez igen. Na közben megnézzük, mit vannak itt. Hoppa. Itt vannak. Hope you all had a restful journey. Valami cucc The van. Torrens is in very good order for an old M-class captain. Nincs. She was a wreck when I bought her. Took a few years and a lot of contracts to Olyan refit. vagány ez az She pays for űrállomás. herself now. You said we're approaching Sevastopol No. Station. Jó. Are we docking? I believe your contact is Marshall Waits, is that right? I'll hail Sevastopol and arrange Hát boarding úgy with láttam, him. itt nincs semmi, Good. amit Let's találhatnánk, get this úgyhogy Don't worry, Miss megvárom, Taylor. hogy beszélgessenek. Routine. In and out. Connor, how we doing? SMG loaded and calibrated. Approach vector locked. Prepcom so I can say És ha hello. jól tudom, most innen átkerülünk a másik Does everyone ilyen have their briefing űrhajóra, vagy You can watch the approach on the valahova, monitors. ha jól emlékszek. Vagy ha jól tudom. Valahol itt írt valamit. Aha. Igen, hát igen, jól mondtam. Can we see it? Ezt át izéljük. Na, mindjárt tölt is bejön. Igen, most igen, átkerülünk erre a másik ilyen űrállomásra. Na, átjöttünk, vagy mi ez? Úgy látom. Igen. Na, gyerünk, gyere már be. Még itt ezen a részen fogok menni, elmentem is, így lesz az első résznek a vége. Mi van? Oh. Jó ég. Értem. Akkor ide be. Hát így elég furcsa, meg nehéz benne menni, az, hogy rajtunk van ez a ruhaszett, nehéz volt. Aha. Hát akkor itt én mentek is egyet, ugyanis akkor ez lett volna az első rész. Tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel, és írjatok valami jó kommentet. Én Ati voltam, sziasztok!